Ebben a videóban kibontom az adventskalenderiumokat, elfelejtettem pár napot, ha jól tudom, de először is akarok mondani boldog Mikulás nektek, mert Mikulás van, 5-e van, de kezdjük is bele, mert sok munkám van, mivel ünnep van, majdnem. Először most a csokist nyissuk ki legelőször. A 2-es, a 3-ast elfelejtettem, ha jól tudom. Nem, a 3-as is, 3-as is megvan. Akkor 2-t felejtettem már, 4-es. Egy ilyen akasztó 5-ös. Itt van. Hey Mikulás! Milyen jó, nem? 6-e pont Mikulás. Na most jön. Most jön a nagy kalendárium. Akkor is jön a 4-es most. Itt van. Ez egy ilyen nagyon jó. Ez egy napkrém, nem napkrém, hanem minden nap ilyen krém, mindennapos krém. Ez jó. Az 5. Ez így valami nagy, én szerintem. Nem tudom mi, de amúgy jó. 6-os vagy nagy lesz. Alig van már, hogy a 6-os legyen. Sziasztok srácok, ha tetszett ez a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok, és boldog Mikulást!